Ismét üdvözlök mindenkit! Ma szeretném megmutatni nektek ezt a gyönyörű, szép slash istállót. Mint láthatjátok, igazán szépen ki van dolgozva. Az istállóhoz, amit láttok a képen, az minden hozzá tartozik. Ugye én már össze van szerelve, de ugye nem összeszerelt állapotban lehet ezt megvenni, hanem minden alkatrészt külön össze kell szerelni. Megmutatom nektek mindenek előtt, hogy mi tartozik hozzá ehhez az istállóhoz. Jó? Van hozzá egy gyönyörű fehér sírekanca. Ugye ő az egyik, mint láthatjátok, gyönyörű szépen kidolgozott sörénnyel rendelkezik. Ő is, mint bármelyik másik slash állat. Alulról így néz ki, a másik oldaláról pedig így néz ki ez a lovacska. Mint láthatjátok, van külön boxa az istállóban, aminek az ajtaját be lehet csukni, így szépen, és a lovacska ki tud rajta kukucskálni. Van hozzá kis matrica, amire akár alkoholos filccel fel tudjátok írni a lónak a nevét, tehát elnevezhetitek. Van egy másik lovunk is, egy fekete síreló, ő így néz ki. Rajta van egy nyereg meg egy lovas jelenleg, de sajnos a szedben kantár például nincs hozzá. Amit én egyébként fájlalok, de így adják, úgyhogy ez van. Ő a másik boxban lakik, őt oda lehet betenni, és arra a boxra is rá lehet írni, ugye, hogy esetleg mi a ló neve. Tartozik még a szethez egy ilyen cuki kis cuccocska, ez tulajdonképpen egy ilyen kis tároló dobozka, amiben, mint láthatjátok, egy icipici kis lókefe van. Ugye ezzel szokták a lovakat lepucolni az istállóban. Majd tartozik hozzá egy talicska, amit egyébként gurul a kereke és lehet tologatni. Tehát baromi jó egyébként. Nekem nagyon tetszik. Tartozik hozzá egy lovász fiú, az ő lenne. Neki hajlítható lába van, és le is tudjuk ültetni, például így. Tartozik hozzá egy libikóka, ami igazából úgy nem nagyon tudom, hogy mire jó, de adták hozzá. Valószínű, hogyha valakinek van kutyusa, akkor akár tud agility pályát is játszani vele. Tartozik hozzá egy létra. Ezen a létrán tudtok fölmenni a felső szintre, ami itt van. Van hozzá egy szénabála, és vannak itt ilyen kis cuki kis dolgok, ezek például forognak. Látjátok? Így forognak, és ezen lehet ezt a szénabálát így végig görgetni. Van egy vasvillánk, ezzel lehet a szénabálákat ugye fölemelni. Van egy ilyen kis vödrünk, vagy hát nem is vödör, inkább kis kátszerűségnek mondanám. Ebbe lehet mondjuk vizet engedni a lovaknak, akik tudnak inni. Akkor van egy nagyon cuki 3 darab pici kis kacsánk. Hát ezek annyira cukik, és olyan picikék, nagyon édesek egyébként, ők is mind hozzá tartoznak, sőt, mutatok még kisebbet. Van itt egy egerünk is. Hát ugye egy farmon miért ne lenne egérke, aki ugye fölmegy a padlásra és a szénán él, vagy azt teszi, vagy éppen a takarmányt rágja meg. De az egérkénk mellé van egy cicánk is. A cica ugye arra szolgál, hogy az egeret elkapja. Nagyon édes kis cuki fekete-fehér cicuska. Van itt egy ilyenünk, ami úgymond a lovaknak az etetését jelzi, és ezt itt lehet forgatni, így, szépen. Például, hogy napközben almát kapjanak a pacik. Utána ugye a széna van, és estére pedig a répa van odarakva. Nézzük meg az istálló belsejét. Nagyon szépen ki van dolgozva, mint látjátok, itt az etető kosárkában, ami ugye a lovaknak van benne sárgarépa, meg zöld alma. Ugye ez pont azért van itt,
hogy itt ez alapján tudjuk adni a pacinak. Van hozzá egy ilyen kis vödrünk, és ennek a vödörnek az a jellegzetessége, hogy le lehet engedni, így szépen. Le van engedve. Mondjuk ebbe beletesszük a sárga répát, így. Nézzétek, csak így beletesszük, és megfogjuk a másik végét, és fel tudjuk húzni szépen föl az emeletre. Az istállónak minden ajtaja nyitható, mint látjátok. Van itt egy csúszdánk, na ezt megmutatom, mert ezt én imádom. A csúszdába bele tudjuk tenni, illetve pontosabban a csúszda alá ide tesszük ezt, a talicskát, és megpróbálom belecsúsztatni nektek a szénabálát, ami ugye sajnos feldől, mert ugye a talicska nem bírja el a súlyát, de akkor megmutatom így szimplán. Így csúszik le. Akkor, ugye, mint látjuk, fölül is gyönyörűen ki van dolgozva az egész. Ez a karesz forgatható, tehát bármerre lehet forgatni igazából. Ugye a vödröt azt le tudjuk akasztani. Ha azt nézzük, akkor most átfordítom, megpróbálom átfordítani úgy, hogy jó legyen. Az apróságokat most addig félreteszem, meg leveszem a csúszdát is, és átfordítom nektek az épületet, hogy lássátok az egyik oldalát is. Így, itt az egyik oldala, ennek az a lényege, hogy itt ezt a kis ablakot, ezt két irányba szét lehet tolni, ami ugye azt jelenti, hogy a lovacskánk akár itt is tud kukucskálni, ígyni szépen. És igazából bármelyik lovat beteltitek bárhova, tehát ez nem lehet probléma, mert mind a két paci elfér mindenhol. Itt a hátuljám, nézzétek, csak mindjárt tovább fordítom, feltéve ha sikerül. Fordítsuk csak meg. Így. Megfordítottam nektek. Elfordítom most a kamerát is. Mint látjátok, az istállóhoz ide felragasztottunk egy matricát, ami így néz ki. Majd megmutatom nektek az ajtókat. Az ajtón van egy ilyen pici retesz, amit be lehet tolni és ki lehet nyitni. Felső ajtónál nincs, mert azt csak így ki lehet nyitni. Így kinyitjuk. És ki lehet nyitni az alsó ajtót is, és hogyha kinyitottuk az alsó ajtót, akkor a pacinkat megigazítva ki tudjuk őt venni. Tadám! És kijött a pacink a külső kifutójába. Ezt a kerítést, ezt át lehet rakni akár ide is a másik pacihoz. Itt is kinyitom nektek mind a két ajtót, hogy lássátok. Így, igen. És akkor itt tudnak a lovacskák kibe közlekedni. Így megmutatom. Így, itt tudnak közlekedni. Van itt egy másik ajtónk is. Ezen, meg az emberek tudnak közlekedni. Ezt is így ki lehet szépen nyitni. És akkor itt pedig mehetnek az emberek, vagy akár mehet rajta a cica is, kutyus is, bármi, amit hozzátesztek ehhez a szethez. Most visszacsukom ezt az ajtót. Kiveszem innen ezt a pacit, és megmutatom nektek azt, hogy hoppá. Na mindegy. Szóval a lényeg az, hogy minden alkatrésze külön leszedhető ennek az istállónak. Ugye van egy teteje is, az így néz ki. Tehát nagyon szépen meg van csinálva. Tényleg látszik az, hogy mindenki van rajta dolgozva. Ugye a cserepek is, ha megnézitek. Nagyon szépen kidolgozott cserepek vannak. Igen, így most jó. Bizony. Ugye a pacik is gyönyörűen vannak kidolgozva. Az emberek is nagyon szépen ki vannak rajta dolgozva. Igazából nekem ez az egyik kedvenc épületem. Én nagyon szeretem ezeket a slice-eket, igazán szép kis dolgok. Tényleg annyit tudok még elmondani róluk, hogy akár gyűjtőknek, akár gyerekeknek játszani, vagy még akár oktatás céljából is alkalmas lehet ez a cucc. Ugyanis ezekkel, tehát tényleg mivel valósághű állatokról beszélünk, valósághű épületekről, valósághű emberekről, így ezáltal nagyon könnyen lehet akár oktatni is velük a gyerekeket, hogy melyik milyen állat. Vagy hogy hol mit csinálnak például egy farmon, mint ahogy itt is láthattuk.
Így igazából ennyit szeretnék erről nektek most így elmondani. Kíváncsian várom a véleményeteket róla. Szeretném, hogyha lájkolnátok, és feliratkoznátok a csatornámra, mert szeretnék még sok-sok ilyen szép dolgot megmutatni nektek, és ezáltal úgymond a gyűjteményemet is szeretném nektek megmutatni. Ha esetleg van olyan slash, ami érdekel, vagy amiről többet szeretnétek tudni, akkor írjatok nyugodtan, kommenteljetek, nagyon szívesen válaszolok a kérdésetekre. És hát tulajdonképpen tényleg köszönöm azt, hogy megnéztek, bekövettek, belájkoltok, és tehát tényleg, ha bármilyen kérdésetek van, nyugodtan írjatok. Tényleg, teljes mértékig nyugodtan, nagyon szívesen beszélgetek veletek. Hát köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videómat is. Nagyon szép napot kívánok nektek. Legyen igazán gyönyörű napotok, és szeressetek bele ebbe a márkába. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok velem. Sziasztok!